Csapó! Sziasztok srácok! Itt vagyunk Larionéknál épp, és a Yu-Gi-Oh! RLDS utolsó epizódját fogjuk leforgatni a második szezonnak. Az elmúlt 3 évemben a szabadidőmtől csak erről szólt. Úgyhogy most igazából ugye meg... 2 év múlva már fiamat is hozom, akkorra lesz emoció. Mindig nagyon lekötött, hogy hogyan készítenek amatőr és rajongói filmeket. Most pedig eljött az idő, hogy bemutassam én is a saját utamat. A Yu-Gi-Oh! Talán a legelső franchise-okhoz tartozik, amiket kisgyerekként rajongtam. Lassan 20 éve megrajzoltam a legelső Yu-Gi-s rajzaimat, illetve annak idején óvodásként még képregényeket is rajzoltam. De egyébként ezen kívül még nagy Star Wars rajongó is voltam. Viszont ez volt az az anime, amihez az évek során mindig visszatértem. Így volt ez kicsit több mint 10 éve, amikor Star Wars fanfilmeket keresgéltem a Youtube-on, aztán eszembe jutott, hogy talán keresgélhetnék Yu-Gi-Oh!-s fanfilmeket is. Így találtam rá SS Toméjéknak a Yu-Gi-Oh! Real Life-jára, ami egyébként akkoriban annyira nem tetszett. Viszont a Yu-Gi-Oh!-n keresztül rábukkantam az Időugrók című filmükre, ami viszont nagyon meglepett. Tehát az, hogy néhány fiatal így összeáll és összehoz egy jó ötletből egy filmet, ami egyébként szórakoztató is, az akkor nagyon mély nyomat hagyott bennem, és elindított azon az úton, amin mind a mai napig járok. Mindig nagyon hálás leszek Tamásnak a barátságáért, és azért, hogy lassan immár 10 éve szerepelhetek néha a filmjéknek, és részese lehetek a kalandoknak. Ugye már említettem, hogy a életem különböző szakaszaiban mindig visszatértem a Yu-Gi-Oh!-hoz. Így volt ez 2017 nyarán is, amikor Adriánnal letöltöttük a Duel Links-et és elkezdtünk újra megismerkedni a játék szabályaival. Utána építettünk egy Legóból Duel Disket is, mert mindketten egyébként ilyen építgetős beállítottságúak vagyunk, mondhatni műszaki beállítottságúak, ugye Adrián mérnöknek tanul. És ez azért volt nagyon nosztalgikus, mert egyébként mi már gyerekkorunkban ilyen kartonpapírból már csináltunk Duel Diskeket, de úgy gondoltuk, hogy ez talán még komolyabb lesz. Aztán az egyik délután, így nyári délután volt, és szünet a gimnáziumba, akkor Adrián így nálam játszott tehát együtt játszottunk a Duel Links-el, és csináltunk egy párbajt, elmentettük a replayt, és azt mondtuk, hogy amúgy ezt le is forgathatnánk. Tehát, hogy Tamásnak is van ez a Yu-Gi sorozata, tökre szeretik az emberek, és már mi is csinálunk amatőr filmeket egy ideje, miért ne próbálnánk ki ezt a műfajt. Szóval így tökre lelkesek lettünk, elhívtunk a gimiből egy csajt, hogy segítsen, és így lementünk a városi stadionpályára, és ott felvettük ezt a párbajt. A legszebb az egészben az volt egyébként, hogy a script az nem is volt megírva, csak a duel replayünk volt a Duel Links-ből. Szóval az első párbaj, amit felvettünk, az az Agaton is Lehel párbaj volt, de nem volt hozzá a forgatókönyv. Aztán írtam Tamásnak, hogy neki lenne kedve ehhez csatlakozni. Mondta, hogy ja, persze, benne lehetünk a univerzumába, és akkor megbeszéltük, hogy vele is Duel Links-ezünk egyet, és akkor azt a párbajt azt így leforgatjuk külön-külön, aztán majd összerakjuk. És akkor így elkezdtem gondolkodni, hogy milyen történetet lehet kihozni abból, amink van. Tehát, hogy voltam én, meg Adrián, meg ugye egy-két megbízható barátunk, akik tudtuk, hogy egy ilyen kártyás hülyeséghez az arcukat adnák, de ezen kívül csak Tamásra számíthattunk, meg aztán később Nabu segített. Szóval mi is nagyon minimális tábbal indultunk. A Hilarium médiában a színészekkel nagyon jól bánnak. Étel, ital, pihenés. Addig alszunk, ameddig akarunk, legjobb helyekkel. Jó hely.
Nem csak a koráért vállaltam ezt. És igazából a Yu-Gi-Oh! RLDS első epizódja az még talán ezért egy kicsit keszekusza, illetve nem mindig konzisztens mondjuk a jelmezek, vagy ahogy kinézek, mert még nem volt annyira kitalálva, mint amennyire aztán később komplex lett. Miután így túl voltunk az első párbajok elkészítésén, így elkezdtem gondolkodni rajta, hogy most milyen irányt vegyen a történet, milyen legyen a múltja a karaktereknek, hogyan kapcsolódjanak egymáshoz. És ugye itt volt Tamásnak az univerzuma, ami egyrészt úgy érződött, hogy ebben rengeteg potenciál van, csak még nagyon nyers és nincsen kellőképpen kidolgozva, mert ugye a párbajok vannak a központi szerepbe. Beszéltem erről Tamással is, ő mondta, hogy hát igen, a nézőket nem érdekli a történet, ők azt általában átugorják, ugye ezt látja a diagramokon, úgyhogy mindenképp meg kellett találni azt az arany középutat, hogy legyen egy könnyen fogyasztható, nem túl bonyolult, de azért mégis valami jelentőségteljes drámai története ennek a saját sorozatunknak. Ugye a Tamásék világa az mindig ilyen nagyon epikus volt, és itt a klasszikus irodalmi értelemben használom ezt a kifejezést. Ugye megvoltak ezek a abszolút hőstípusok, meg ez a ősi misztikus gonosztevő, ugye Darkness, és arra gondoltam, hogy ha a Tamásék sorozata az Iliász, akkor az RLDS lehetne az Odyssea, ami kicsit karakterközpontúbb, de egyébként alapjába véve kiegészíti, gazdagabbá teszi a Tamásnak a világát. Úgyhogy ennek az apropóján született meg a RLDS. Mert? Fények? Jó. Forog. Számomra a két legfontosabb Yu-Gi-Oh! Anime a Yu-Gi-Oh! Duel Monsters és a Yu-Gi-Oh! Brains volt. Ezek voltak, amik egyébként visszaköszöntek valószínűleg a RLDS-be. Ugye a Duel Monsters volt, amit gyerekként nézegettünk a tévébe, amin felnőttünk. Az első évad az nyilván ennek a hangulatában, ennek a mintájára lett kitalálva. Illetve aztán később a Brains, ami ugye akkor a 2017-es évektől felfelé a versenyeken is játszott metódus volt. Aztán az köszönt vissza a Yu-Gi-Oh! RLDS második évadába, illetve már fel lett vezetve a Linked Fates-ben is. A nevek megalkotásánál egyébként ügyeltünk arra, hogy az anyanyelvünkön lévő, tehát hogy magyar neveket adjunk. Ugye a Lehel az egy ősi magyar név, az Agaton aztán görög eredetű, de a magyarban is jelenlévő keresztnév, és erre mindig figyeltünk, hogy olyan neveket válasszunk a karaktereinknek, amik ugyan magyarok, de külföldiek számára is könnyen tanulható, könnyen kiejthető nevek legyenek. Ennek pedig az oka egész egyszerűen az, hogy a Yu-Gi-Oh! Live action fanfilm készítés ebben az érában, amiben élünk, most Magyarország az epicentruma, tehát valószínűleg a legtöbb, és ha legnézettebb nem is, de talán a legtöbb, legkedveltebb Yu-Gi-Oh! Real Life az most magyar anyanyelvű, amire én egyébként nagyon büszke vagyok, és ez igazán azért érdekes, meg azért felemelő érzés, mert így a világ többi részével is barátságokat építhetünk, ugye gondoljunk itt csak Smirkor vagy James Sullivanre, és ez egy fantasztikus érzés az, hogy magyarként így a Yu-Gi-Oh! Miatt be tudunk mutatni a kultúránkból, az anyanyelvünkből, a tájainkból részleteket, és ez így érdekli ezeket a külföldi embereket is, jó kapcsolatot tudunk velük teremteni. A nézők is, ugye a párbajozók biztosan tudják, hogy mennyi kultúrtörténeti utalás van a Yu-Gi-Oh! Kártyajátékokban a popkultúra, vagy a irodalom, vagy a művészetek különböző ágenseire. Ezt egyébként próbáltuk belevinni a sorozatba is, tehát hogyha Mephistóra gondolunk, az egy utalás Goethe Faust című történetére, ami úgy gondolom, hogy a legtöbb iskolában kötelező olvasmány, és talán innen fel tudjuk idézni azt, hogy ugye Faust is a halhatatlanságot kereste,
elvesztette az ő esetében ő a szerelmét, és Mephisto volt, aki egy ilyen gonosz inkarnációként őt befolyásolta. Aztán, ha megnézzük Roninnak a névválasztását, a Ronin is egy beszélő név. Ugye a Ronin az a japánoknál a magányos harcos. És ugyanígy Ronin is egy ilyen magányos hős volt. Egy magányos antihős. Szóval próbáltunk ilyen apró utalásokra odafigyelni, ami nem biztos, hogy bárkinek is feltűnt, de mi így árnyaltuk a történetet. Legyen Alex barátunk, aki Mephisto... mindegy, ezt ma úgyis utána látjátok, úgyhogy mindegy, aki Alex barátunk, aki holnap el fog jönni. Ő fogja ugye Mephistót alakítani a párbajban. Most épp teszteljük, hogy maga a új gép bírja a rosszabb minőségű memóriakártyával is ugyanazt a minőséget hozni, mint amit a jobbal. Úgyhogy igazából már készen vagyunk, nagyon sok alkatrész itt van, kellék, eszköz, ami kell hozzá. Úgyhogy tényleg ez az eddigi legnagyobb csata jelentünk lesz. A Linked Face is felül fogja múlni. Úgyhogy igen. Azt kell, hogy mondjam, hogy a legrövidebb idő alatt a legtöbbet, az talán a Yu-Gi-Oh! RLDS alatt fejlődtem. Tehát ott ez alatt a 4 év alatt többet fejlődtem, mint a maradék 6 év alatt együttvéve. És ez nyilván annak köszönhető, hogy itt volt az, hogy először kompetenciát jelentett a többi alkotó, akikkel egy ilyen barátságos versenyben mindig egyre jobban odafigyeltem arra, hogy én is szakszerűbb, részletgazdagabb, igényesebb legyek, hogy minél cinematikabb élményt adjak át. És a másik oldalon meg, ami nem verseny, az az, hogy itt az ember megtanul csapatban dolgozni. Tehát itt rájössz, hogy rá vagy szorulva arra, hogy itt egyedül nem tudsz filmet csinálni. Vagy hát legalábbis itt szükséged van arra, hogy többen összeálljatok, és valamit összehozzatok. Tehát gondolok én itt arra, hogy például Fazekas Laci ugye csinálta a feliratokat, meg Adriás csinálta nagyon sokáig az angol feliratokat, Geri Fagán segített belerázódni a akkori játékszabályok aktualitásába, tehát ugye én az Exis idézés meg ezeket nem ismertem, mert én csak a Vrace, vagy annak idején a GX-ig követtem a játékot, így azzal voltam ismerős. Illetve hát lehetne itt a napestig sorolni az embereket, ugye Nabu meg Tamás a marketingbe is segített, Smirko a párbajokat írta sokszor, amik ilyen nagyon epikus, nagyon hosszú párbajok voltak, ott az Smirkónak a tollából jött. És azt kell, hogy mondjam, hogy a legtöbbet mégis az jelentette talán, akik fogták, rászánták az idejüket, hogy megnézzék, és írtak egy kritikát, vagy akár James Sullivan videó kritikát is csinálta epizódokról, és nyilván ez volt amikor az ember azt érezte, hogy fú, ezzel megérte adott esetben heteket, hónapokat szenvedni, mert itt ez egy érzést kiváltott, ez egy olyan élményt adott, hogy itt az emberek gondolkoznak arról, hogy a karakterrel mi lesz, valamilyen benyomást tett rájuk, és még megtisztelnek azzal is, hogy leírják hosszan a véleményüket, akár negatív vagy pozitív kritikát, vagy azt, hogy ők miért izgulnak, mi lesz az, amire kíváncsiak lesznek a következő részből. Szóval ezek az érzések, ezek nagyon-nagyon pozitívak, és ezek nagyon motiválóak tudtak lenni arra, hogy fejlődjek. Beszélni kell viszont ennek az egésznek mondjuk úgy a árnyoldaláról is. Tehát így, hogy most már azért komolyabban is foglalkozok a filmezéssel, meg a tartalomgyártással, de erről majd később beszélek. Ugye így azért látom azt, hogy nekünk mondjuk van egy forgatásra jó esetben 4-5 óránk, és hogy ott felvegyünk 20 oldalnyi szöveget, azért ez nagyon hálátlan állapot. Tehát, hogyha megnézzük az industry-t, a szakszerű filmkészítést, ott 12 órát forgatnak azért, hogy leforgassanak egy 4-5 perces jelenetet. Na most itt valamikor egy 10 perces párbajt kell 5 óra alatt felvenni. És így nyilván itt nem szakszerű színészekkel dolgozol, tehát itt lelkes emberekkel dolgozol, meg barátokkal, akik vagy tehetségesek, vagy annyira nem, de azért többnyire ezek mégiscsak nem színészkedéssel foglalkozó emberek, lehet, hogy izgulnak, stb. Elrontják néha a szöveget, vagy nem annyira élik át, nem úgy adják át, ahogy te azt elképzeled, és itt azért ezt mindenképp figyelembe kell venni. Tehát én is próbálom, amikor mondjuk értékelem, vagy nézem a többi rajongói filmet, hogy nem minősítsem a szereplőket, mert ők mondjuk lehet, hogy lelkesek, de mondjuk nem annyira ügyesek. De az egy nagyon komoly feladat, és nagyon nagy szerencse, hogyha olyan embereket találsz, akik segítenek az elképzeléseid megvalósításába, és ugye nem egy vagy két emberrel kell együtt dolgoznod, mint ahogy mondjuk azt látjuk nagyon sok esetben.
és ezt meg kell becsülni. Valószínűleg nagyon sokan azt gondolják, hogy ahhoz, hogy te egy jó sorozatot összehozhass, ahhoz neked egy nagyon jó eszközpark kell, egy nagyon erős számítógép, egy drága kamera, de ez nem feltétlenül igaz. Tehát amikor én a Yu-Gi-Oh! RLDS-t elkezdtem, akkor egy mai piaci áron nagyjából 50 000 forintot érő Nikon DSLR-rel kezdtem el forgatni, meg egy alapobjektívvel, és azt hiszem, hogy ez nem befolyásolja azt, hogy milyen minőségű a te történeted. Tehát gondoljunk megint csak az örök klasszikusra, a Yu-Gi-Oh! Devolution-re, ami direkt ilyen fekete-fehér noir stílusban lett felvéve, de olyan szuper szakszerű animés plánokkal van megcsinálva, meg olyan drámai hatású az egész, hogy ez több év múlva is még érvényes lesz. És nyilván én szerencsés vagyok, mert én nekem, hogy múltak az évek, így a félretett pénzemből tudtam fokozatosan fejleszteni az eszközparkomat is, de sokkal többet számított az, hogy a kamerákat, amiket használok, azokat ismerem és tudom használni, illetve van egy szakmai rálátásom, amit önfejlesztés útján sajátítottam el, és inkább én úgy gondolom, hogy a szakmai sikernek ez könyvelhető el. I don't wanna be here. I never wanted this. I'm stuck here for 7 years already. I just want to play football with the kids. I never had a childhood. I always had to shoot movies and series and operate the camera. This is my life now. He took away my my youth. De ami igazán nagy kihívás volt, az a Smirkóval való közös munka. Tehát ott tényleg az volt, hogy Európa két szegletében élünk, én Magyarországon, ő Németországban is, valahogy a green screen-es felvételeket úgy megcsinálni, hogy azt a hatást keltse, mint hogyha ezek a szereplők tényleg közel állnának egymáshoz. Itt csináltunk storyboardot, ugye ilyen animált storyboardot, hogy lássuk mindketten, hogy hogyan kell hogy milyen szögből kell beállítani a kamerát. Nyilván ilyen stand-in beálló statisztákat, amikor érintkeznek egymással a karakterek. Szóval nagyon érdekes volt, hogy úgy összehozni ezt az egészet, ugye főleg az Agaton Smirkó párbajt, hogy mi amúgy személyesen nem is érintkeztünk egymással, és mégis így összemecselni a kettőt. Ilyen esetben, amikor amatőrfilmet forgatsz, akkor a legtöbb helyszínért elmész egy ingyen elérhető közterületre, ahol viszont ugye lesznek más emberek is, járókelők, akik a háttérben ott vannak. Most ilyenkor mit tudsz csinálni, vagy benne hagyod, de akkor ugye azt tapasztaljuk, hogy azért az a néző észreveszi, kizökkenti. Úgyhogy itt jön egy másik érdekes rész, az, hogy te mondjuk utólag vizuálisan megpróbálod azt eltüntetni. Nem tudom, hogy más szokta-e, de mondjuk ez egy olyan dolog, amit a néző egyáltalán nem is lát, tehát ezzel még csak úgymond meg se tudja dicsérni, hogy itt milyen jó lett az effekt, mert például az, hogy egy néző ugye belenéz a kamerába, mert ugye a stressz alatt véletlenül belepillantott, ő maga meg te se vetted észre, akkor azt utólag, hogy azért mégse zökkentse ki a nézőt a jelenetből, ott azt neked utólag vizuálisan azt javítani kell, ugye erre volt is példa. És ezt jó esetben nem veszi észre a néző, ahogy korábban mondtam. Vagy például, amikor a Tiszaparton forgattunk Ricsékkel, akkor is ugye sok ember volt a háttérben, mert ott sétáltak, és azokat szépen ki kellett maszkolni. De ezeket már nem fogja észrevenni a néző, és soha nem fogsz érte kreditet kapni, de legalább te tudod magadról, hogy te egy igényes munkát végeztél, és itt igazából azt hiszem, hogy ez a legfőbb mozgatórugó, mert például itt van ez a videó, és az is lehet, hogy a feliratkozóknak 5%-a se fogja megnézni, vagy végignézni, de akkor is legalább én megcsináltam magamnak, mert volt egy ilyen elképzelésem, hogy csinálok egy ilyen behind the scenes videót, mert szokott tetszeni az, hogy mások milyen behind the scenes videókat csinálnak, és legalább azt tudom mondani, hogy magammal szembe igényes voltam, remélhetőleg beleadtam a maximumot, és én 5-10 év múlva is úgy fogok rá visszanézni, hogy hát igen, az akkori lehetőségeimhez képest kihoztam belőle a legjobbat, és nem próbálok majd maszatolni, meg kifogásokat keresni, hogy ez most miért nem lett olyan, amilyen. És ezért vagyok nagyon hálás egyébként a Yu-Gi-Oh! RLDS-sel kapcsolatban is, mert azt érzem, hogy ebbe a 3 év alatt azt a történetet nagyjából, amit megálmodtam, elképzeltem, azt el tudtam mondani. Még úgy is, hogy még nagyon sok minden van, ami akár korrekcióra szorul, vagy ami még kiegészítést igényel. És bár már nyilván több mint egy éve véget ért a Yu-Gi-Oh! RLDS sorozata, azért azt nagy öröm látni, hogy a karakterek még mindig tovább élnek. Tehát Smirkónál és Tamásnál is felbukkan Lehel még, illetve Smirkónál nem csak Lehel, de a RLDS többi tagja is.
majd a közel, vagy hát remélhetőleg közeljövőben, de Tamás nem egész biztos a közeljövőben. És ez azért nagyon jó, mert én megvallom őszintén, azt a részét már kezdtem megunni a végén, már nagyon monotonná vált számomra az effektezés. Tehát úgy éreztem, hogy amit ezen a szinten ki lehet hozni, meg érdemes kihozni, azt úgy nagyjából kihoztam. Abban már nem volt több tanulnivaló. És ahhoz, hogy mondjuk a Tamásnak meg a Smirkónak felvegyem ezeket a jeleneteket, ahhoz akár a sminkelést, a megfiatalítást, illetve az ilyen különböző díszlettervezéseket is gyakorolhatom. Az effektezés meg a vágásrész az meg már ott van, rájuk marad. És így egyre több részletet ismerhetnek meg a nézők a Lehel karakternek az életéből. Végül, amire még így egy év távlatából is nagyon meghatva gondolok vissza, az az, hogy ott voltam 5-6-7 évesen, ott voltunk 5-6-7 évesen a legtöbben, néztük ezt a Yu-Gi-Oh-t, rajzolgattuk többen, és ahogy így teltek múltak az évek, és ezzel a sorozattal végre a rajzokból mozgókép válhatott, és ezt meg tudtam osztani veletek, a rajongókkal, a barátokkal. És így egy közösség része lehettem, és ezt nem győzöm hangsúlyozni, ezt már sokszor elmondtam, most is elmondom. Tehát az, hogy vannak, akik oda jönnek hozzánk egy fotót csinálni, vagy így elmondják személyesen is, amikor találkozunk, hogy mennyire tetszett nekik a sorozat, ez azért nagyon jó érzés. Mert ez így nagyon nosztalgikus is. Így újra az a 7 éves gyerekkor én magam biztos nagyon büszke lenne, ha látná, hogy én ebben a műfajban ilyen jelentőségteljesen alkottam. Most talán önszerénység nélkül mondhatom ezt. És ami még nagyon fontos az az, hogy bár a RLDS az a fejezet nagyrészt véget ért az életembe, de azért, ha nincs a Yu-Gi-Oh! RLDS, akkor lehet, hogy már nem itt vagyunk. Amit még így egy év távlatából nagyon jó látni, hogy vannak még mindig olyanok, akik ebben a műfajban próbálják megfejleszteni magukat a filmezés terén. Tehát még ha azt látjuk, hogy a globális szinten egyre csökken az érdeklődés az ilyen Yu-Gi-Oh! Live action-ök iránt, ott vannak például Erikék Erdélyben, akik eddig elég nehezen értékelhető alkotásokat hoztak tető alá, de most kijöttek egy reboottal is, nagyon látványos a fejlődés, mindenkinek nagyon ajánlom, hogy nézze meg. Már csak azért is, mert Erik sokszor fordult hozzám jó tanácsért, és az mindig nagyon nagy büszkeséggel tölt el, amikor úgy láttam, hogy jó helyre mentek a tanácsok, és valaki tényleg meg is fogadta azokat. Pedig hát nem kötelező. De ilyenkor mindig nagyon büszke vagyok a srácokra. És illetve nyilván ott van Smirko, aki önmagától messze felülmúlt szerintem engem vagy a Yu-Gi-Oh! RLDS-t, és nem is ez a lényeg, hanem az, hogy vele is nagyon sokat tanítottuk egymást, és nagyon jó barátság alakult ki köztünk így a évek során is. Szerintem még ő is, hogyha sikerül megvalósítani azokat a nagyon vad elképzeléseit, amiket ő megálmodott, akkor nagyon maradandó élményekkel ajándékozhatja meg a Yu-Gi-Oh! Iránt rajongókat. Úgyhogy én azt kívánom mindenkinek, hogy legyen sikeres, és hogy sikerüljön megvalósítania magát ezekben a nehéz időkben. És azt gondolom, hogy ha az ember kellő alázattal, kitartással és önfejlesztéssel áll hozzá, akkor remélhetőleg tényleg megtalálja majd a maga közönségét. Úgyhogy mindenkinek sok sikert kívánok az álmai megvalósításához, és forduljatok hozzám bármikor bizalommal, kedves párbajozók. Boldog új évet!